Mi van? Mi van? Nem csinálunk semmit. Persze, ne nézzél már ennyire hülyének, jó? Kinéz hülyének? Inkább egy lapra hasonlítasz. És már nem vagyok. Hülye, gyöki. Változtatom a telefonodat. Tényleg? Igen. Apa fog megverni. Biztos, hogy nem. Biztos ide. Ugye úgy vettem az üveget. Tanuljál már. Halló. Bio egy geci. A bio egy geci. Röf, röf. Van egy kis mallat. Röf, röf, röf. Trombétálva. Töp, töp, töp. Trombétálva. Mikor mája. Földön túlja. Röf, röf, röf. Bia fenyegetőzik egy palackkal. Telefonban. Akkor majd, jaj, itt ez a halászság. Nem, akkor majd jól lebaszok neked egyet. Ja. De utálom ezt a sakványt. Te ne röhögjél rajtam. Ide teszem. Melment is ide teszem. Hello. Megint találtam egy barna foltot a nyakamon. Jaj, meg fogok halni. Hé, ne pulcálódjunk ki, mint egy rakás melment. Úristen, mik ezek? Mik ezek? Mind meghalunk. Dehogy halunk, kedves koma. Bebújunk a házikunkba. Nem lehet itt semmi hiba. Azért vagyunk házi állatok. Ha-ha-ha-ha! Egy kis mallat. Zombi. A döf. Táva. Földet úrja. Mi? Mondjad? Mondjad, Léci. Piusz. Olyan búcsúsak volt majd. Így titeket, srácok. Miért csinálja velem ezt? Azért csinálja, mert így mutatja ki a szeretetet feléd. Jó, ez nem igaz, nem is szeret engem. Szeret, csak ő így mutatja ki az érzéseit. Hát akkor elküldöm. Megfognád a pofád. Ez nem lehet, hogy ez szeretet. Gyerekek. Valamit nagyon rosszul gondoltok. Na jó, visszatérünk el a témára. Holnap a 8 órási hírekben. Addig is. Pusszantás.